Hát mindenkit üdvözlök, most a nyilas jegyében jár a nap, és erről beszélek néhány mondatot. Ugye hát a nyilas jegye azért tűnik mindig nekünk olyan kedvesnek, barátságosnak, mert az önbizalom jegye. Tehát ilyenkor van az, amikor az embernek leginkább azzal kell foglalkozni, hogy olyan életterületekbe helyezkedhessen bele, ami önbizalmat ad, ami sikert hoz, amiben jól érzi magát, és amiben jól érzi magát, abban előre is tud jutni. Ilyenkor érdemes feltenni azt a kérdést, hogy érdemes-e olyasmivel foglalkozni, amit nem szeretek. Az igazán boldog emberek, az igazán sikeres emberek az életükben mindig azt csinálják, amihez kedvük van, és mindig ahhoz van kedvük, amit csinálnak. Ez a kulcsa annak, hogy valaki önbizalomra és hitre tegyen szert. Ezt üzeni nekünk a nyilas jegy, tehát ezzel érdemes foglalkoznunk az életünkben. Ugye a nyilasság mindig felszabadítja az embert az életében, hiszen ahogy mi fogalmazzuk, az, hogy mi fog történni, az már megvan. A kérdés az csak, hogy hogyan fog megtörténni. Tehát én bátran kezdeményezhetek, bátran tehetem azt, amit jónak látok, egy feltétele van, fogadjam el az eredményét. Na hát én ezt üzenem mindenkinek, hogy ezt próbálják élni az életükben.